Ausztrália 2007. Eva Višňarská siklóernyős rossz helyen van a rossz időben. Mindenki úgy gondolta, hogy elég gyorsan haladunk. Még átjutunk a felhők előtt. A hirtelen jött vihar erősségére azonban senki nem volt felkészülve. Ez volt a legnagyobb és legádázabb vihar, amit valaha láttam. Akkor már tudtuk, hogy a tűzzel játszunk. Mintha egy hatalmas porszívó szippantotta volna fel őket. Következik egy kivételes siklóernyős története, aki legyőzte a halált 10 kilométerrel a föld felszín felett. Svájc 2006. ...2006. augusztusában a világ egyik legeredményesebb siklóernyőse Eva Višňarská halálos veszedelembe került a svájci Alpokban. Habár medencetöréssel megúszta a kalandot, úgy tűnt, hogy a közelgő világbajnoksággal kapcsolatos álmainak búcsút kell mondania. A siklóernyőzés szépsége az, hogy nem vagy ráutalva senkire. Csak fogod a hátizsákodat, felmész a hegyre, és szabadon szárnyalhatsz. Mielőtt megismerkedtem a repüléssel, nem igazán tudtam, mit kezdeni az életemmel. Aztán elkezdtem siklóernyőzni, és ez olyan volt, mint egy vírus. Minden megváltozott körülöttem. Egy autóban laktam, hogy versenyről versenyre járhassak. Az egész életem a repülés körül forgott. Eva csupán 4 éve űzte versenyszerűen a sportot, de már is a világ legjobb női indulói között tartották számon. Eva Višňarská, az első nő, aki részt vesz ezen az eseményen. Először német bajnok lettem. Aztán megnyertem az első világkupát, majd a másodikat, a harmadikat, az 5. Az egyetlen cím, amit nem sikerült begyűjtenem, a világbajnoki elsőség volt. Persze minden álmom az volt, hogy ezt is megszerezzem magamnak. Alig 6 hónappal azután, hogy eltörte a medencéjét, Eva visszaküzdötte magát az élvonalbeli versenyzők táborába. Ausztrália 2007. Néhány év leforgása alatt Manila városa Új-Dél-Walesben a siklóernyősök valóságos mekkájává vált. 34 országból 150 versenyző készült arra, hogy összemérje tudását a sportág legmagasabb elismeréséért. A manilai világbajnokság előtt súlyos balesetet szenvedtem Svájcban. Keményen kellett edzenem, hogy visszanyerjem a fizikai erőmet, és újra a csúcsra jussak. Az ABC csatorna a helyszínen köszönti a siklóernyőző pilótákat, akik a világbajnoki futamra érkeztek a világ minden tájáról. Az időjárás előrejelzés tiszta időt jósol, változó szélerősséggel. Délutánra azonban viharfelhők várhatók. A világbajnoki futam előtti héten Eva és a német csapat az XC Open elnevezésű nyílt versenyen kívánt részt venni. El akartam indulni ezen a versenyen, hogy megismerkedjek a tereppel, megtudjam, hol vannak a jó helyek, hol nehezebb átjutni. Jó rákészülésnek tűnt a világbajnokságra.
Stefan Mast, a német csapatkapitánya felelt Eva és a másik 6 német pilóta biztonságáért. Eva fizikailag teljesen fit volt, és mentálisan is felkészült. Nem a női elsőségért hajtott, hanem az abszolút világbajnoki címért. Andreas Malecki is a német csapat tagja volt. 3 éve edzett és készült Evával együtt. Eva nagyon ügyes versenyző. Az egyik legjobb a női mezőnyben. De nagyon sok férfit is maga mögé utasított a futamokon. Rövid eligazítást tartunk, mindenki figyelmét szeretném kérni a következő fél percben. A manilai verseny igazgatója Godfrey Vance volt. A sportág egyik legtapasztaltabb képviselőjeként egykor ő tartotta a távolsági siklóernyőzés világcsúcsát. Az Open egy távrepülő verseny, vagyis az nyeri, aki a nap végéig a leghosszabb távolságot teszi meg. Nem csupán gyorsnak, de kitartónak is kell lenni. Ráadásul fizikailag és mentálisan egyaránt. Az ilyen jellegű versenyeken az indulók a saját maguk által megszabott útvonalon haladhatnak. A felhők már elkezdtek gyülekezni. Ha észak felé néztek, láthatjátok, hogy ott vannak a legnagyobbak. Mire a pilóták feljutottak a Bora-hegyre és indulásra készen álltak, az időjárás előrejelzés szerint a vihar esélye jelentősen megnőtt északon. Egyértelművé tettem, hogy lesz egy időbeli korlát. Azok, akik időben odaérnek, áthaladhatnak a felhők között, és még hosszan folytathatják a repülést. De ha egy kicsivel is elkésnek, akkor könnyen zsákutcába futhatnak. Az első siklóernyősök 11:30-kor emelkedtek a levegőbe a Bora-hegyről. Nagyjából fél órával az eligazítás után a versenyzők fele már repült. Nagyjából 50-60 siklóernyő lehetett a levegőben, a legtöbben északi irányba tartottak. A siklóernyősök a meleg levegőoszlopokat, termékeket használják fel az emelkedéshez. A távrepülés során ilyen termékek segítségével növelik a magasságukat, majd a szél segítségével vitorláznak el a következő termékig. A felhők a mi sportágunkban az emelkedést szolgálják, és hozzásegítenek ahhoz, hogy elérjük az utazási sebességet. A versenyzők a nagyobb felhőket keresik, hogy maximalizálják a sebességet. Annak, aki aznap nyerni akart, mindenképp a hátszelet kellett kihasználnia, ami a sűrűsödő felhők irányába sodorta őket. Át kellett jutniuk rajta, mielőtt komolyabb vihar vagy nagyobb cella alakul ki. A felszállás után a versenyzők falkáknak nevezett csoportokban haladtak tovább. A déli szélnek köszönhetően az első falka legtöbb tagja észak felé repült. Mivel egyre kevesebb idő állt rendelkezésükre, gyorsan át kellett jutniuk az előttük elhelyezkedő instabil légköri képződményen. ...60 perccel a verseny startja után a német csapat is felszálláshoz készülődött. Nem akartunk az elsők között lenni. Hagytuk, hogy többen elinduljanak előttünk. Így már láthattuk, merre vannak a termikek. Gyorsabban rájuk találtunk, ha a többi versenyző útját követtük. Eva ellenőrizte a felszerelést és beállította a GPS készüléket, hogy rögzítse a repülési adatokat. Amint rájöttünk, hogy déli szél fúj, tudtuk, hogy nekünk is északra kell tartanunk, hogy átjussunk a felhők között. Ekkor még annyira távol voltak tőlünk, hogy egyáltalán nem tűntek veszélyesnek. Látszott a felhők formálódása, egyre több jelent meg belőlük. Északon egyre növekedett az aktivitás, de egyelőre semmi jele nem volt vihar vagy hasonló időjárási jelenség kialakulásának. Eva barátja, Gerald Amaseder osztrák siklóernyős ekkor már aggódott a közelgő rossz idő lehetősége miatt. Amint megérkeztem a Bora-hegyre, már láttam a felhőket. Magamban már ekkor éreztem, hogy nem lesz jó vége ennek a napnak. A levegő páratartalma magas volt, és szinte biztosra vettem, hogy nem fogjuk megúszni a vihart. Egyre nagyobb volt a valószínűsége. De ez a gond a versenyekkel.
Úgy éreztem, nem maradhatok a földön, hiszen akkor nem is nyerhetek. Futam volt. Tehát repültem. A hirtelen támadó viharok a legjobb siklóernyősökre nézve is komoly veszélyt jelentenek. Ez a repülés egyetlen tényezője, amivel szemben tehetetlenek. A levegőbe emelkedett versenyzők állandó rádió kapcsolatban voltak a csapatuk tagjaival, akik odalenn nyomon követték az időjárás alakulását, és ők autóztak el a földet ért pilótákért is. Először akkor beszéltem Stefánnal, amikor a felhők pereméhez értem. Eva, Stefánnak. 20 kilométerre vagyok a felszállási ponttól. 2000 méteres magasságban, észak felé haladok. Minden rendben megy. A repülés első szakasza egészen könnyű volt. A hegygerinc vonalát követtem észak felé, nagyjából 20 kilométeren át. A hegy ott ellaposodott, és kezdődött a síkvidék. A felszállás után az első 1-2 órában úgy tűnt, szokványos távrepülési versenynek nézünk elébe. Minden tekintetben eseménytelennek látszott. A csapat 2 részre vált. Eva az első falka hátulsó traktusában haladt. Az élen haladó versenyzők már áthaladtak a felhők között, mielőtt azok nagyjá és intenzívvé növekedtek volna a fejük fölött. Gerald Eva közelében haladt az élen járó falka végén. Láttam a gyülekező felhőket, de egy ilyen verseny során mindenki a jó termékeket keresi. Aznap az volt a stratégiánk, hogy átrepülünk a felhők között, és tovább megyünk észak felé, ameddig csak tudunk. Tőlük 50 méterre jobbra a 42 éves He Zhongpin, a kínai válogatott tagja szelte a levegőt. Zhongpin a 90-es évek óta siklóernyőzött, a mezőny egyik nagy veteránja volt. A fiatalabb versenyzők mind tisztelték a tudását, a világ legjobbjai közé tartozott. Aznap mindhárman nagyjából ugyanabban a pozícióban repültek. Néhány siklóernyős már sikeresen átnavigált a formálódó viharfelhők alatt. Egy kisebb felhő leereszkedett Eva, Gerald és Zhongpin elé, elzárva az utat a tiszta égbolt elől. Egyértelművé vált, hogy az első falka egy része, amelybe Eva is beletartozott, elég közel fog elhaladni a nagy felhőkhöz. Számítani lehetett arra, hogy vesszőfutásra kerül sor a 2 nagy cella között. A felhők egyre feketébbnek és vészjóslóbbnak látszottak. Kezdtem aggódni, hogy mi lesz így velünk. A 2 legnagyobb felhő egyre gyorsabban növekedett. Láttuk, hogy egészen sötétre változnak, és akkor már tudtuk, hogy a tűzzel játszunk. De előttünk az ég még tiszta volt, csak néhány gomoly felhő látszott. Mindenki úgy gondolta, hogy elég gyorsan haladunk, még átjutunk a felhők előtt. Az XC Open olyan verseny, ahol a versenyzők felszállás után saját döntéseikre hagyatkoznak. Nekik kell megítélni a repülési és időjárási viszonyokat, és ez akár élet-halál kérdése is lehet. Azok, akik a falka hátulsó részében haladtak, láthatták, hogy komoly felhők kezdenek kialakulni. Erre a legtöbben úgy reagáltak, hogy leszálltak. Kilométer. 50-60 kilométer tehettünk meg, amikor kezdett túl meleg lenni a helyzet odafenn. Úgy éreztem, most már veszélyben vagyunk. Felhívtam Stefánt és közöltem vele, hogy túl nagy a kockázat, inkább lemegyek. Akkor épp nem láttam Evát, csak annyit tudtam, hogy nagyjából 1 kilométerrel előttem van. Tucatnyi siklóernyős döntött inkább a landolás mellett. Eközben a viharcella kialakulása nyilvánvalóvá vált. A felhők egyre magasabbá fejlődtek, és az eső is elerett. Nagy a különbség a hegyek között és a síkvidéken kialakuló viharok között, de azt hiszem, akkor még mindenki alábecsülte a jelentőségét és a veszélyt. We underestimated it, of course.
Egy magasra nyúló, fölénk tornyosuló zivatarfelhőt láttunk, mely épp akkor érte el kifejlődött állapotát. Nagyon gyors folyamat volt, és már az eső is esni kezdett az egyik szélénél. Pont elém került egy felhő. Tudtam, hogy alatta nem mehetek át, mert a termik segítségével beszippanthat. Ezért úgy döntöttem, hogy inkább megkerülöm. A Manila körüli sík területeken a viharok általában lassan, több óra leforgása alatt alakulnak ki. Ezen a napon azonban minden gyorsan zajlott, több cumulonimbus cella alakult ki. Fennállt az esély, hogy ezek egyesülése esetén komoly vihar törhet ki. Azt a kis felhőt, amelyet a versenyzők ki akartak kerülni, a nagyobb zivatarfelhő hirtelen magába vonzotta. Ezáltal egy jókora zivatarcella alakult ki, amely immár 20 kilométer széles volt. Eva az élen haladó csoport végén repült. Láthatta, hogy az előtte lévők nagyobb előnyre tesznek szert. Megpróbálta behozni őket, hogy versenyben maradjon. Tudta, hogy előtte van egy felhő, de azzal nem lehetett tisztában, hogy milyen magasra növekedett és milyen sötét, baljóslatú lett. Mi távolabb voltunk, így jobb rálátásunk volt, de ő akkor már becsúszott talája. Eva nem volt egyedül. Több mindenre elszánt versenyző repült még a közelében. A siklóernyősök természetesen a győzelemre hajtanak, még akkor is, ha a képességeik határait kell feszegetni. Ilyenkor elfeledkezünk olyan dolgokról, mint a biztonságunk vagy az életünk védelme. Az adrenalin és az érzelmek elárasztanak, és csak egy valamire fókuszálunk. Számunkra ez versenyfutás volt az idővel. 2 svájci versenyzőt láttam magam előtt, talán 500 méterre lehettek. Nagyon gyorsan átrepültek a felhők között, át is értek a túloldalra. Emlékszem, arra gondoltam, én is utánuk csinálom. De nem voltunk elég gyorsak, és a 2 nagy felhő egyé olvadt össze. Mintha el akartak volna kapni engem. Esélyem sem maradt, hogy kikeveredjek belőle. A felhők összezáródtak, egyetlen hatalmas képződmény lett belőlük. Amikor ez megtörtént, az a játszma végét jelentette Eva és a közelében repülő többi siklóernyős számára. Mintha egy hatalmas porszívó szippantotta volna be őket. Egyre magasabbra emelkedtek, és semmit sem tehettek ez ellen. Hirtelen nagyon erős függőleges áramlás kapott el, és beszívott a felhő közepébe. Érezni lehetett, ahogy a levegő belekapott az ernyőbe. A heveder a testemre feszült, és eszméletlenül gyorsan emelkedtem. Ez a jelenség, a szippantó hatás erőteljes emelkedést eredményezett a fölőjük tornyosuló zivatarfelhő aljában. Minél magasabb a felhő, annál nagyobb ez az erő. A rémisztő szupercella közepében a folyamatosan forgó felemelkedő légáramlás nyomán eső, jégeső, nagy erejű szél és folyamatos villámlás alakulhat ki. A szívem egyre hevesebben vert, mivel tudtam, hogy jó nagy bajba kerültünk. A lehető leggyorsabban biztonságos helyre kellett ereszkednünk. A versenyzőknek egy vész esetére tartogatott süllyedési manővert, a spirálmozgást kellett végrehajtani. A teljes spirál során a siklóernyősöknek komoly gravitációs nyomást kell elviselniük. Az arcukon a bőr kezd hátrahúzódni, a karjuk elnehezedik, miközben a helyzetjelző eszközök vadul sípolnak. Az iránytű csak körbe-körbe pörög. Nagyon nehéz hosszabb időn át fenntartani ezt a pozíciót, de akik a felhőben voltak, tudták, ha kiszállnak belőle, még magasabbra emelkednek. Fizikailag nem tudtam szembeszállni ezzel az erővel. Olyan nehéz volt spirál alakban haladni, hogy közel álltam az ájuláshoz. Egy ilyen spirálereszkedés szélcsendes időben másodpercenként 20 méteres magasságcsökkenést eredményez. A felfelé ható légáramlás a felhő közepében azonban legalább 30-40 méteres volt, így Eva bármit is tett, képtelen volt kiszabadulni ebből a csapdából.
A látóterem bal szélén megpillantottam Eva ernyőjét. 1 vagy 2 percig próbálkozott a spirálmozgással, de a termik olyan erős volt, hogy egyszer csak mintha egy kéz nyúlt volna leérte és felrántotta. Néhány perccel később He Zsongpin, a kínai siklóernyős is a felszálló légáramlatba került. Eva barátja Geralt folytatta a spirális ereszkedést, miközben megpróbált kikerülni a szívóhatás alól. Geralt csak akkor tudta meg, milyen szerencséje volt, amikor kikerült a viharból. Kiderült, hogy csak a széle kapta el annak a szívótölcsérnek, ami Evát teljesen magába szippantotta. Egy kisebb termik ragadott magával, és így aztán volt egy pillanat, amikor lehetőségem nyílt arra, hogy épségben leereszkedjek. Kijutottam a felhőből. Megláttam egy farmot, és mellette egy mezőt, ahol landolhatok. Akkor már tudtam, hogy sikerül leszállnom. Geralt egy öreg gazdasági épület mellett ért földet. Ott keresett menedéket az erős villámlással járó vihar elől. Berohantam a pajtába, ahol már több versenyző tartózkodott. A villámok egymás után cikáztak át az égen. Erős szél fújt. Láttuk, hogy ez a vihar egészen komoly problémákat is okozhat. Ez volt a legnagyobb és legádázabb vihar, amit valaha láttam. Biztosra vettem, hogy Eva és a kínai versenyző nagy bajba került. Még az is elképzelhető volt, hogy nem ússzák meg élve. Geralt kapcsolatba lépett az osztrák csapat kapitányával, és megadta neki a koordinátájukat. Arra gondoltam, először meg kell várnunk, hogy a heves eső alább hagyjon, de utána azonnal meg kell kezdeni a 2 eltűnt siklóernyős keresését. Csak akkor döbbentem rá igazán, milyen tragédia történhet. Geralt maga is hajszál híján menekült meg. Tudta, milyen veszély fenyegeti Evát és Zsongpint. Archív felvétel. Rettenetesen féltem a vihar felhő belsejében. Mintha az óceánban úsztam volna, és egyszer csak 100 cápa vett volna körül. Semmit sem tehettem ellene. Semmi mást nem tehetett azon kívül, hogy megpróbálta a levegőben tartani az ernyőt. Az idő legnagyobb részében azt sem tudta, milyen irányban repül, mert koromsötétség vette körül. Csak találgathatta, mi történik. A hevederek rántásaiból érezhette, hogy épp előrefelé vagy hátra sodródik. Abban reménykedhetett, hogy kikerül a tölcsérből, mielőtt túl magasra emelkedne. Elképesztően kitartó munkával Zsongpinnak sikerült a viharcella szélére küzdenie magát. Egyre távolabb került Evától, és kijutott a zivatarfelhő peremére. A tölcsér kidobta magából, és azonnal ereszkedni kezdett. Ám ekkor villám hasított át az égen. Hallottam a mennydörgést, és azért imádkoztam, hogy az angyalok, vagy az Isten óvjon meg engem. Folyamatosan fohászkodtam. És bíztam abban, ahogy végül minden gondom megoldódik. A német csapat vezetője, Stefan Mast ekkor még nem is sejtette, milyen veszélyes helyzetbe került Eva. Fogalmam sem volt, merre lehet éppen. Csak annyit tudtam, hogy jóval előttem járt. Ahol én voltam, ott már ömlött az eső. Nem láttam messzire. Eva kétségbe esett kísérletet tett, hogy kapcsolatba lépjen a csapatával. Stefan! A felhőben vagyok, 5000 méter felett. Eső és jég is esik. Nem tudok mit csinálni. Miután nem válaszolt a hívásomra, kénytelen voltam arra gondolni, hogy talán ő lesz az első siklóernyős egész pályafutásom során,
akit nem tudok élve lehozni a levegőből. A Föld légkörének legalsó rétege, a troposzféra elegendő oxigént tartalmaz az ember számára az életben maradáshoz. A hegymászók a 7000 méter fölötti területeket nevezik halálzónának, ahol a szervezet több oxigént használ fel, mint amennyi a tüdőbe kerül. Korábban senki nem emelkedett 7000 méternél magasabbra úgy, hogy élve vissza is került volna. Arra már volt példa, hogy 6 kilométer magasban életüket vesztették a turbulencia, az oxigénhiány és a kihűlés miatt. A szemem előtt fekete karikák táncoltak. Minden energiám, minden erőm elhagyott. Eva tovább már képtelen volt ellenállni a vihar erejének. Maga tehetetlenül emelkedett a halálzóna felé. Amíg Gerald az osztrák csapat autójára várt, Eva kapitányát Stefan Mastot is felhívta. Szóltam a németeknek, hogy Eva nagy bajba került, de nem nagyon figyeltek oda rám. Dühös lettem és ingerült. Azért dühöngtem, mert ebben a viharban elveszíthettem a barátaimat. Tombolt a szél és az eső. Villámok csapkodtak. De sajnos semmit sem tehettem Eváért, mert az orrunkat sem dughattuk ki abból a pajtából. Stefan rádióhívást kapott egy csapattagjától, Andreas Maleckitől, aki 10 kilométerrel távolabb ért földet. Örültem, amikor Andreas Malecki jelentkezett, és megadta a pozícióját, ahol biztonságban sikerült landolnia. Végre begyűjthettem valakit a csapatból. De persze, amíg feléje tartottam, végig Eva járt az eszemben. Eva ekkor már csaknem 7000 méteres magasságban járt, közel a halálzóna határához. A GPS készülék adatai szerint másodpercenként több mint 40 métert emelkedett, ami egészen elképesztő sebességnek számít. Mivel rendkívül gyorsan változott a magassága, nagyon kevés ideje maradt az akklimatizálódásra. A légkör egyre ritkább lett, az oxigén koncentrációja csökkent. Ráadásul a hőmérséklet már mínusz 40-45 fok volt. Eva rövid idő múlva elájult, elveszítette az eszméletét. Képtelen volt kontrollálni a repülését, így csupán sodródott a viharban közel 100 kilométeres sebességgel. Eva GPS készüléke 9946 méteres magasságot jelzett. Ez több mint 1 kilométerrel magasabb, mint a Mount Everest. A siklóernyő az atmoszféra felső határára került. A mínusz 55 Celsius fokos fagyban Eva kihűlő teste a hibernáció állapotába került. Az ernyő révén tovább repült, az Ivatar felhő tetején már jóval kisebb volt a turbulencia, így nem volt szükség a siklóernyő irányítására. Egy ilyen szerkezet igen stabil, köszönhetően az inga jellegnek. A versenyző az ernyő alatt lóg, ő az inga súlypontja. Így aztán a tény, hogy Eva elájult, nem is volt veszélyes dolog, sőt valószínűleg ez mentette meg az életét. A rendkívül alacsony hőmérséklet lelassította Eva anyagcseréjét. A teste az energiatartalékokat a létfontosságú szervek működésére fordította. Ilyen oxigénhiányos környezetben az ember általában 10-20 másodpercig maradhat életben.
A hegymászók speciális öltözetben és palackozott oxigén segítségével élik túl a nagy magasságban tapasztalható extrém körülményeket. Eva 10 kilométer magasban lebegett vékony ruhában és bármilyen létfenntartó berendezés nélkül. Jelen tudásunk szerint már rég halottnak kellett volna lennie. Gyorsan le kellett ereszkednie, mielőtt az oxigén hiánya és a hőmérséklet végül a halálát okozza. Amikor a vihar végre elvonult, Stefan eljutott Andreas Maleckihez. Amikor kiszállt a kocsiból, azonnal láttam, hogy valami baj van. Azt mondta, Eva a felhőben ragadt. Tudtuk, hogy az egyik csapattag eltűnt. Sajnos elég nagy volt a valószínűsége, hogy többé nem látjuk őt. Mindketten úgy gondoltuk, egy ilyen vihart nem lehet túlélni. Ha 4000 méternél is magasabbra emelkedett, ott állandó a jégverés, a villámlás, és dermesztő a hideg. Ilyen körülményeket senki nem tud elviselni. A német csapat nekilátott, hogy átfésüljék a Manila környéki kiterjedt síkságot Eva nyomai után kutatva. Ha sikerült volna kijutnia a felhőből és leszállt valahol, nyilvánvalóan orvosi ellátásra szorul. Rögtön megpróbáltam felhívni Eva mobiltelefonját, de nem csöngött ki. Egyáltalán semmit nem hallottam. Eva eszméletlen volt, miközben csaknem 45 percen át a stratoszféra határán szállt. Ekkora magasságban senki nem maradt még ilyen sokáig életben. Ha Eva valahogy megúszza a kalandot, még akkor is fennállt az agy és más belső szervek súlyos károsodásának veszélye. Eva ott volt 10 kilométeres magasságban a jegesedési zónában a viharfelhő fölött. Mindössze 6 kilónyi nejlon tartotta odafenn, amit siklóernyőnek neveznek. Eva maga tehetetlen teste az egyik oldalra dőlt. Ez a súlypontváltozás elegendő volt ahhoz, hogy az ernyő egy hosszú, elnyújtott kör alakú mozgásba kezdjen. Ezt később a GPS adatai igazolták. 40-45 percig jó nagy átmérőjű, laza 360 fokos útvonalat követett. A mínusz 55 fokos közegben egyre több jég csapódott ki az ernyő felületén. A heveder is mind jobban elnehezült. Az ernyő egyik pillanatról a másikra összeomlott. Eva a ritkás légkörben több mint 200 kilométeres óránkénti sebességgel zuhant lefelé. Ez gyorsabb, mintha alacsonyabb légrétegekben haladt volna szabad esésben. A helyzete kétségbeejtő volt, az ernyő tartó zsinórjai bármelyik pillanatban elpattanhattak. Ráadásul alig néhány másodperce maradt hátra, mielőtt a földnek csapódik. A 3000 méteres zuhanást követően azonban valóságos csoda történt. – 6900 méteres magasságban az ernyő saját magától újra szétnyílt és siklani kezdett. Eva ekkor magához tért. A légkör változása, a több oxigén és a hőmérséklet emelkedésének hatására a teste felé lett a hibernált állapotból. Kapott egy utolsó esélyt arra, hogy minél távolabb kerüljön a felhőtől, és túlélje ezt a rémséget. Amikor észhez tértem, nem tudtam, mennyi ideig voltam ájult. Nekem úgy tűnt, mintha csak néhány másodperc, esetleg 1 perc lett volna. Levakartam a jeget a GPS kijelzőjéről, és láttam, hogy még mindig majdnem 7 kilométer magasan vagyok. Eva épp hogy leért a halálzóna alá. Elvesztette tájékozódási képességét, a sűrű felhőben a látótávolság nullára csökkent, az ernyőt pedig vastag jégréteg fedte be.
A legrosszabb, a fogcsikorgató hideg volt. Reszkedtem, de megpróbáltam egyenesen előre repülni. A felhő peremén haladva fennállt a veszély, hogy Eva újra a szívótölcsér hatósugarába kerül. Még nem ért véget a megpróbáltatás, épségben le kellett jutnia. Alig volt észnél. Ilyenkor óriási szerep jut az ösztönöknek és a tapasztalatnak. Szinte öntudatlanul tette a dolgát. Megvolt benne a kitartás, az akaraterő és a tudás, hogy fenntartsa a siklóernyőt és jó döntéseket hozzon. Kulcsfontosságú volt, hogy ne ragadtassa magát őrültségre, ne kezdjen olyan manőverbe, amivel elvesztheti az uralmát a szerkezet felett. Egy kevésbé rutinos versenyző nem lett volna képes megtenni mindezt hasonló körülmények között. Biztos voltam abban, hogy közel járok a halálhoz. Csak a szüleimre tudtam gondolni. Elképzelhetetlen volt, hogy meghalljak, hisz mit éreznének akkor ők? Azt mondtam magamban, nem, kérlek, ne itt és ne most. Nem tudtam más tenni, csak arra koncentráltam, hogy azt tegyem, amihez értek. Annyira hideg volt, hogy rájöttem, csinálnom kell valamit, hogy gyorsabban jussak le. Különben nem úszom meg élve. Elhatároztam, könnyű spirálba kezdek, hogy süllyedjek. Még nagyon hosszú út állt előttem. Tisztában voltam azzal, hogy az ernyőm tele van vízzel és jéggel, és ettől még veszélyesebb a kísérletem. Végig harcolnom kellett. Egyetlen dolgot tudtam, hogy nem fogom feladni. Összpontosítottam, hogy jól tegyem a dolgomat, és eszembe se jusson feladni. Hallottuk, hogy az egyik kínai pilóta is eltűnt, és nem tudtak rádión kapcsolatba lépni vele. Zsongpin holttestének felfedezése sokként hatott mindenkire. Nagyon bíztunk abban, hogy túlélte a vihart. Zsongpin tetemét 60 kilométerrel távolabb találták meg, mint ahol a felhő magába szippantotta. Az egyik villámcsapás azonnal a halálát okozta. A történtek mindenkit megviseltek, aki akkor Manilában tartózkodott. A versenyzők le voltak sújtva. Természetesen a kínai csapatot érintette meg leginkább a tragédia. Nem is gondoltak arra, hogy ilyesmi történhet az egyik legjobb és legtapasztaltabb siklóernyőssel. Húsz perc elteltével a vihar elvonult a pajtában rekedt osztrák pilóták fölül. A csapatkapitány felvette Geraldot, és kétségbe esetten kutatni kezdtek Eva után. Nem tudtuk, merre keressük őt. Mindenfelé nézelődtünk, hát ha megpillantjuk a narancssárga ernyőt, vagy talán magát Evát. Amikor kibukkant alattam a föld, az a legcsodálatosabb pillanat volt az életemben. Olyan érzést töltött el, mintha a kozmoszból érkeztem volna haza. Eva 45 percig ereszkedett spirál alakban. 7 kilométerre volt attól a ponttól, ahol az ivatarfelhő magával rántotta. Megláttam egy kis farmot. Sikerült céllel szembe fordulnom, és így biztonságban landolhattam.
Eva egy legelőn ért földet, távol az úttól és a csapattársaitól. Nem érdekelt, mennyi ideig tart, hogy hazajussak, vagy hogy mikor fognak rám találni. Tudtam, hogy életben maradtam, és ez volt az egyetlen, ami számított. Annyira fáztam, hogy mindennél jobban vágytam egy kis melegre. Megpróbáltam mozogni, hogy felmelegedjek, de túl kimerült voltam. Így csak összehúztam magamat. Újra megpróbálkoztam a rádióval, mert gondoltam, ezen a hőmérsékleten talán működik. De teljesen süket volt. Egyszer csak meghallottam a mobiltelefonomat. Teljesen megfeledkeztem arról, hogy magammal vittem. Mondtam Stefánnak, hogy végre kicsöng a hívás. Amikor sikerült előhalásznom, hallottam, hogy András Malecki keres, de aztán megszakadt a vonal. Alig volt térerő, ezért elkezdtem bepötyögni a koordinátáimat egy SMS-be. Arra gondoltam, ha újra találok térerőt, el tudom küldeni. Még most is ugyanolyan libabőrös leszek, mint akkor, amikor meghallottam a hangját. Azt mondta, annyira fázom, siessetek. Azt feleltem neki, Eva, tudnunk kell a koordinátákat. Úgy örültem, hogy tudtam beszélni velük, és megadtam a koordinátáimat. Tudtam, hogy már úton vannak felém. Miután csapattársai megtudták, hogy Eva túlélte a vihart, még meg kellett határozniuk pontos helyzetét a hatalmas síkvidéken. Eva testhőmérséklete alacsonyabb volt, mint az alapvető anyagcsere fenntartásához szükséges szint. Fennállt a veszélye, hogy meghal, mielőtt a segítség megérkezne. A németek megtudták, hogy Gerald és az osztrák csapat mindössze 20 kilométerre van attól a helytől, ahol Eva landolt. Amikor hallottam, hogy Eva él, arra gondoltam, hogy a lehető leggyorsabban el kell jutnunk hozzá. Tudtam, milyen kicsi az esélye annak, hogy sokáig bírja egymagában. Az osztrákok megdöbbenve látták, hogy a siklóernyő még mindig sértetlen, a hevedereket pedig vastag jégréteg és zúzmara borítja. Néhány perc után Stefán is megérkezett a másik csapattagjaival. Mindenki örült, hogy látnak engem.
Besegítettek a kocsiba. Gerald és a többi osztrák versenyző összeszedte a holmimat. Felhívtam Gottfried, és megkérdeztem, melyik kórházba vigyük. Eva ott ült a hátsó ülésen, és a GPS-ét nézegette. Többször is mondta, hogy 10 000 méter magasan járt. Én meg egyszerűen nem akartam elhinni neki. Nem sok figyelmet fordítottunk rá, hiszen előfordul, hogy a gépek téves adatot rögzítenek. De később, amikor részletesen kielemeztük az útvonalat, el kellett fogadnunk, hogy valóban ilyen magasan járt. Még akkor is csak hüledeztünk, hogy ez nem lehetséges. Én nem voltam annyira meglepődve, mert éreztem, mennyire gyors volt a felszálló légáramlat a felhőben. Az nem döbbentett meg, hogy 10 kilométer magasra jutott, de az már igen, hogy túlélte. Bámulatos módon Eva röviddel beérkezése után elhagyhatta a kórházat. Egyetlen látható sérülése a fülén és a lábán kialakult elfagyás volt. Az orvos sem akarta elhinni, hogy túléltem ezt a magasságot. Megmérte az oxigénszintet a véremben, és mindent normálisnak talált. Nagyon elcsodálkozott. A hír gyorsan terjedt Eva döbbenetes kalandjáról. Egy viharfelhő magába szippantott egy siklóernyőst és fagyos magasságba emelte. Az alacsony hőmérséklet következtében fagyási sérüléseket szerzett, elájult. A világbajnokságra edzett, amikor Ausztráliában viharba került. Egy másik siklóernyős, a kínai csapat versenyzője életét vesztette. Az Eva megmenekülését kísérő örömöt beárnyékolta He Zhongping tragikus halála. A szoros kapcsolatot ápoló siklóernyős közösség szóhoz sem jutott. Nagyon sokan, akik Eva megpróbáltatásaira koncentráltak, némiképp megfeledkeztek arról a tényről, hogy valaki meghalt. Miután megtudtuk, hogy holtan találtak rá Zhongpingra, úgy döntöttünk, másnap senki nem száll fel. Evát is megrázta az eset, főként amikor megtudta, hogy a végzetes villámcsapás pillanatában a távolság közte és a kínai siklóernyős között alig volt több 5-600 méternél. Tudtam, hogy ami velem történt, az az én hibám következménye volt. A jövőben is magamnak kell meghoznom a döntéseimet. De ha nem mások, hanem csak a magam feje után fogok menni, akkor ilyesmi nem fordulhat elő még egyszer. Még mindig van benne víz. Ez egy elképesztő történet. Már önmagában az, hogy Eva túlélte azt a magasságot. Számomra mégis az jelentette a legnagyobb csodát, hogy ilyen állapotban sikerült leereszkednie a földre. Egészen hosszan repült az elnehezedett, rosszul kormányozható ernyővel. Nem tudom, hogy csinálta. Ez hihetetlen, bámulatos. Túlélte, mert élni akart, és mert tovább akarta csinálni ezt. Azt hiszem, megismételhetetlen. Ha esetleg még valaki feljutna ugyanoda, még ha túl is élné, nem épülne fel ilyen hamar. Egyértelműen egy csodának lehettünk a részesei. 6 nappal később, különleges bátorságról tanúbizonyságot téve, Eva már újra ott volt a Bora-hegy tetején.
A legtöbb ember soha többé nem akarna repülni egy ilyen élmény után. Ő egy hét múlva készen állt rá. A levegőbe emelkedett, és káprázatos élmény volt mindenkinek, aki jelen volt. Több tévéstáb is filmezte, ahogy a szél belekap ugyanabba a siklóernyőbe, amivel átélte a borzalmakat. Mind úgy éreztük, hogy ez maga a csoda. Egyedül akartam lenni, hogy megtaláljam a lelki békémet. Nagyon sokat gondoltam a kínai pilótára. Nem értettem, miért én voltam az, aki túlélte, és ő miért nem. Beláttam, szerencsés voltam, és talán van valami különleges oka annak, hogy még itt vagyok. Hát, köszönöm. He Zsongpin emlékére.